Karcagi az évrendőre, ma folytatódott a Cum Mediator per, több a lemondás a szállodákban. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2020. február 4-én 18 óra 5 perckor. A karcagi rendőrkapitányságon az év rendőre kitüntetést vehette át a napokban Fodor Mária címzetes rendőrőrnagy, kiemelt fővizsgáló, dr. Karsai Lajos rendőr alezredes megbízott kapitányságvezetőtől. A kapitányságon rendezett ünnepségen dr. Urbán Zoltán rendőrdandártábornok, rendőrségi főtanácsos, Jász-Nagykun Szolnok megye rendőrfőkapitánya személyes üdvözletét tolmácsolta Szitár Ferenc rendőrezredes, rendőrségi főtanácsos, rendészeti rendőrfőkapitány helyettes. A megyében is presztízs értékkel bír ez a díj, amelyet Györfi Sándor, Kossuth díjas, karcagi szobrászművész készített, és a bűnmegelőzési alapítvány támogatásával adnak át már második alkalommal. 2020 évben a megújulás jegyében minden kollégától azt kértem, hogy a legnagyobb előbedobással magas szinten végezze munkáját. Az alapítvány elnökétől, Mészáros Zsoltól pedig azt, hogy folytatódjon idén is az együttműködés a rendőrség és az alapítvány között, fogalmazott Szitár Ferenc ezredes. Amikor a díjazott személyéről kellett döntenem, azon kezdtem el gondolkodni, ki az, akinek augusztus óta munkájával elégedett vagyok, és ki az, akire hosszú távon számíthatok. Fodor Mária rendőrőrnagy hosszú ideje kimagaslóan elhivatottsággal végzi a munkáját. A megyei bűnügyi technikai versenyen is kimagasló helyezést érte el. Ezt a kiváló teljesítményt is elismertem ezzel a díjjal, fogalmazott dr. Karsai Lajos rendőr alezredes. Fodor Mária rendőrőrnagy 17 éve szolgál a karcagi rendőrkapitányságon. Ez az első munkahelye. 17 éve szolgálok a karcagi rendőrkapitányságon. 2002 évben voltam itt szakmai gyakorlaton. Akkor kaptam egy fogadónyilatkozatot az akkori kapitány úrtól, Szabó Dénes alezredes úrtól, és úgy néz ki, hogy olyan jól sikerült ez a fogadónyilatkozat, hogy azóta is itt maradtam. Ez az első munkahelyem, nem is szolgáltam máshol. Ez egy gyerekkori indítatás volt, nem volt a családban más rendőr, én ezt a fejembe vettem is, és sikerült ezt így véghez vinni. 2003. július 1-től vagyok a karcagi rendőrkapitányság bűnügyi osztályán, akkor még bűnügyi osztály volt, ma már vizsgálati osztály, jelenleg kiemelt fővizsgálóként dolgozom. És valóban így van, hogy hosszú távra tervezek még itt, úgyhogy még lehet, hogy van még 17 éve ebben a... A munkámban voltak szépségek és nehézségek is, de soha nem akartam más területre átmenni. Jelentette ki a díjazott, aki még a Linda filmeken nőtt fel, talán onnan a vonzódása a rendőri hivatáshoz, ahol már komoly szakmai versenyeken és eredményeket is ért el. Mindig ez a bűnügyi szakterület vonzott, és nem is akartam soha más területre elmenni. Én még a Linda filmeken nőttem föl, és mindig nyomozó akartam lenni. Ez sikerült is, és azt gondolom, hogy ebben mindig van hova fejlődni ezen a szakterületen belül is, úgyhogy azt gondolom, hogy itt is fogok majd, vagy innen fogok majd nyugdíjba menni. A legelső alkalommal 2018 évben indultunk Mészár László kollégámmal egy megyei bűnügyi technikusi versenyen, amikor sikerült megkapnunk a készenléti rendőrség nemzeti nyomozóirodájának a külön díját, és ezen felbuzdulva 2019 évben is indultunk ezen a versenyen, akkor már Juhász Sándor főtörzászlós kollégám úrral, amit sikerült is megnyernünk. Ez a verseny, ez gyakorlatilag arról szól, hogy beállított helyszíneken kell helyszíni szemléket végezni, egy fő nyomozó és egy technikus végzi ezeket, és azáltal, hogy ezt a versenyt sikerült megnyernünk, 2020 évben Zala megyében lesz egy országos bűnügyi technikusi verseny, ahol az a megtiszteltetésért, hogy Jász-Nagykun Szolnok megyét én fogom tudni képviselni kettő bűnügyi technikus kollégával együtt. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez is egy olyan szakmába vágó elismerés volt, amivel nap minden foglalkozunk, hiszen a bűnügyi vonalon nyomozóként rengeteg helyszíni szemlét végzünk.
és igazából ez, ami mai napig a legjobban érdekel, a helyszíni munka. Ehhez a díjhoz hozzájárul az a családi háttér is, ami mögöttem van. Sokan vagyok távol éjszaka, hétvégén és ünnepnapokon. Szerencsére a párom és a 8 éves kislányom is támogat. Ő is kacsingat a rendőri pálya felé. Ha ezt a szép hivatást választaná, segíteném, nyilatkozta Fodor Mária televíziónknak. Nyilván félteni fogom, de édesapjával mindenben támogatni fogjuk. Valóban a párom is a karcagi rendőrkapitányságon dolgozik, igazgatásrendészeti osztályon. 17 éve vagyunk együtt, úgyhogy gyakorlatilag itt ő nyomon követte a pályámat. Nyilván hazavisszük a munkát, úgyhogy ebben már most van egy 8 éves kislányunk, úgyhogy ő is kacsingat e felé, tehát ez elkerülhetetlen, hogyha egy ilyen családban nő fel. Én azt gondolom, hogy ehhez a díjhoz hozzájárul az is, hogy van egy olyan családi háttér, ami ezt támogatja, hiszen nagyon sokat vagyok távol, éjszaka, hétvégén, ünnepnapokon, amikor anya nincs otthon, és nem vasárnap délben a húslevest főzi, hanem lehet, hogy 27 órája oda vagyok egy helyszínen, de szerencsére ebben támogatnak. Én azt gondolom, hogy ez még mindig igen valóban egy hivatás, egy nagyon szép hivatás. Ha ezt fogja választani, akkor semmiképpen nem fogom eltanácsolni, nyilván félteni fogom ennek minden bajától, de támogatni fogjuk ebben. A szolnoki törvényszéken 2020. február 4-én, 11-én, 13-án és 20-án további sértettek tanúkénti kihallgatásával folytatódik az úgynevezett kunmediátor ügy tárgyalása. A bíróság, ahogyan eddig is, valamennyi napra egésznapos tárgyalást tűzött ki, melyekre összesen 10 tanút idézett meg. A Jász-Nagykun-Szolnok megyei főügyészség 2017. június 9-én 767 rendbeli üzletszerűen elkövetett csalás, jogosulatlan pénzügyi tevékenység, 2 rendbeli sikkasztás és számvitel rendje megsértésének büntette miatt emelt vádat a vádlottal szemben, aki a vádirat szerint a budapesti székhelyű Kunmediátor Kft. Önálló képviseleti jogosultsággal rendelkező képviselőjeként az ügyfeleit tévedésbe ejtve, a cég 15 éves működés alatt összesen 12 milliárd forintot meghaladó kárt okozott. Az ügyészség az 1700 oldalas vádiratban 234 tanú kihallgatására és további csaknem 500 tanú nyomozás során tett vallomásának felolvasására tett indítványt. A nyomozati iratok terjedelme meghaladja a 60 ezer oldalt. Az ügyben idáig tartott 40 tárgyalási napra összesen 200 tanút idézett a bíróság. Közülük azonban csak 136-an jelentek meg a bíróságon. 64-en, azaz a harmaduk szabályszerű idézés ellenére távol maradt. A megjelent tanúkat a bíróság kihallgatta, ami a büntető jellegétől fakadóan tanúként átlagosan 1-1,5 óráig, idáig összesen több mint 200 órát vett igénybe. A meg nem jelenteket pedig újabb tárgyalásra kell visszaidéznie. A bíróság emellett idáig 80 tanú nyomozás során tett vallomását ismertette. Az ügy vádlottját a szolnoki törvényszék 2019. december 10-én az elsőfokú bíróság ügydöntő határozatának kihirdetéséig bűnügyi felügyelet alá helyezte és a mozgását nyomon követő technikai eszköz viselésére kötelezte. Több kínai csoport lemondta szállásfoglalását a koronavírus miatt a térségi szállodákban. Tegnap óta sok a szállodai lemondás, mivel a kínai turista csoportok lemondták útjaikat. Ebben a szállodában nem csak kínaiak mondták le a szobákat. Jó páran megijedtek a vírustól a világban. A szállodások bíznak, hogy ez a tendencia a következő hetekben nem fog folytatódni. A szállodák gyakrabban fertőtlenítenek. A kollégák többször mosnak kezet, a recepciós pultban is elhelyeztek kézfertőtlenítőt és maszkokat is beszereztek, közölték televíziónkkal. A szakemberek arra figyelmeztetnek, hogy a leghatékonyabb módja a koronavírus elleni védekezésnek a gyakori kézmosás. Mindenki lehetőleg langyos, folyóvízzel és folyékony szappannal kell, hogy kezet mosson. Ajánlott az alkoholos, zsebben hordható fertőtlenítő is, amit útközben is lehet használni. A Karcagvárosi Önkormányzat képviselő testülete a Karcagváros kultúrájáért díj alapításáról és adományozásáról szóló 19/2016 10.28. rendeletben biztosított feladatkörében eljárva a Karcagváros kultúrájáért díjat a város érdekében végzett kiemelkedő nevelő-oktató munka elismeréseként adományozta
nagytiszteletű Koncné Lehocki Krisztina, a Karcagi Nagykun Református Általános Iskola pedagógusa részére. Koncné Lehocki Krisztina református lelkész, vallástanár, igazgatóhelyettes. Korszerű, általános műveltséggel, idegen nyelvtudással, társadalmi érzékenységgel rendelkező kiváló egyéniség. Lelkészi és vallástanári munkája során tiszteletben tartja az egyetemes emberi nemzeti értékeket, az erkölcsi normákat. Lelkészi szolgálatokat végez a városban nemzeti ünnepek alkalmával. Az iskolában tanévnyitón, tanévzáron, egyéb rendezvényeken, továbbá csendes napokon, revelőtestületi alkalmakon. Szervezi és tervezi az intézmény hitéleti alkalmait. Munkája során együttműködik a pedagógusokkal, a szülőkkel, részt vesz a tanulók sokoldalú személyiség fejlesztésében, képességeinek kibontakozásában. Ézsaiás prófétától vett igeverssel kívánunk neki jó egészséget és további sikereket. Elfáradnak és ellankadnak az ifjak, még a legkiválóbbak is megbotlanak. De akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szárnyak elnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak el, járnak és nem fáradnak el. Koncné Lehocki Krisztina, pedagógus lelkészasszony, Karcagváros kultúráért kitüntetést kapott. Először szeretnék ehhez gratulálni, és nagyon meghatódott, amikor a méltatását hallgatta, és átvette polgármester úrtól a díjat. Igen, nagyon szépen köszönöm a jó kívánságot. Meglepetés volt. Tudtam róla, egy hónappal ezelőtt már kaptam róla értesítést, de itt kint állni a színpadon elég megható volt. Itt mindenki így volt most ezzel, azt gondolom, de ön számára mit jelent a kultúra, hiszen azért az iskolában nagyon sokat foglalkoznak ezzel, de önnek személy szerint mit jelent a kultúra, mi adja a kultúrát az ön számára? Hát a legelső a szép beszéd, ugye a kommunikációnak az első szintere a beszéd, aztán a beszéd, mivel én is beszéddel foglalkozok, az Isten igéjének az átadása. És a zenét itt hallgattuk, tehát azt gondolom, hogy ma mindenki nagyon szép élményekkel megy haza. Ha a zenét kell hallgatni, mit választ? Komoly zenét. Rögtön. Főzés közben szoktam hallgatni. Van kedvenc, ami mondjuk esetleg ma is elhangzott? Igen, itt? Igen, Brahms. Nagyon szeretem. És erre könnyebb főzni? Igen. Olvasni mit szeret? Most éppen Fekete Istvánnak a novelláit olvasom. Ilyen gyerekkori nosztalgia, vagy akkor éppen azért, mert gyerekkorban kötelező volt, és nem olvasta, és akkor most felnőttként kezdi olvasni? Igen, nem olvastam gyerekként, úgyhogy most nagyon nagy szeretettel olvasom. Minden karácsonykor előveszem a regényeit, a novelláit. Hogy tapasztalja a mai fiatalok, itt elhangzott a polgármester asszony beszédében is, hogy csak csetelgetnek még az asztalnál egymással is. Hogy tapasztalja, hogyan lehet a gyerekeket visszaszoktatni, vagy vissza lehet-e még szoktatni a könyvek olvasására? Hát nagyon nehéz. Sajnos órán is előveszik nagyon sokszor. Nem tudok erre tippet adni, megoldást. Hát de gondolom, hogyha sokat beszélgetnek arról, hogy milyen fontos, meg mennyivel másabb élmény elolvasni valamit, mint egy filmben tömörítve megnézni, esetleg ilyen úton talán. Szokott lenni szakkörünk, ahol sokat beszélgetünk, igen. Ott talán még egy kicsit vissza lehet őket hozni a beszélgetéshez, meg a olvasáshoz is. Mit jelent ön számára ez a díj? Arra akartam kiukadni, hogy nem karcagi születésű, Karcagra úgy került ide, és azt gondolom, hogy ezzel a karcagiságát is elismerték. Igen, az első, amikor meghallottam, nagyon meglepődtem, hogy nem karcagiként én is megkaptam. Ez azt jelenti szerintem, hogy most már elfogadtak, a munkámat ezáltal is értékelik, úgyhogy örülök, hogy megkaptam, és megtiszteltetésnek tartom. Még egyszer gratulálok, és jó munkát és jó egészséget kívánunk. Nagyon szépen köszönöm. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!